Sziasztok, ez itt a Hello Prága! Idegenvezetés Csehországban, Prágában, egy kicsit másként, érdekességek, látnivalók, hasznos információk, amelyek nincsenek benne az útikönyvekben. A mai videónkban megtudjátok, hogy miért lóg egy levágott kéz egyik prágai templom kapuján. Már 400 éve. Menjünk? Menjünk! Most itt vagyunk az Óváros téren, amit szerintem mindenki meglátogat, aki Prágába érkezik. Viszont ezt a templomot, ahol ez a levágott kéz van, már sokkal kevesebben. Pedig itt van az Óváros tér mellett. Mondjuk ez a kéz nem is olyan szép, mint a Óváros tér. Az biztos. Azért ne felejtsetek el körülnézni az egykori piac téren sem, ahol ma is, mint mindig, pezseg az élet. Itt biztosan nem maradtok se éhen, se szomjan. Az utcajárosok ugyan nem pótolják egy igazi cseh söröző hangulatát, ahol ülve ehetünk és ahol kiszolgálnak minket, viszont az illatok és a látvány is remek. És nem utolsó sorban, árban ezek az árosok nem mindig kedvezőek, sőt, elég drágák. Szóval azt tanácsoljuk, mindent a szemnek, semmit a szájnak, ha ezt meg tudjátok állni. Prága olyan, mintha egy hatalmas nyitott múzeumban járnánk. Minden épület egy-egy külön történetet mesél el, amit az évszázadok hagytak ránk. Amennyiben ezek a történetek érdekelnek, és még ezt nem tetted meg, most iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg a kis harangikont is, hogy azonnal értesülj az új tartalmakról. Természetesen a tér legfontosabb látnivalója a régi városházán található híres csillagászati óra, az Orloj. Órajátékát minden egész órában több százan, sőt gyakran ezren is megcsodálják, ahogy most is ez jól látszódik. Ti is, ha erre jártok, ezt ne hagyjátok ki, és amikor nézitek, ne felejtsétek, ez már több mint egy 600 éves óraszerkezet. Majd talán egyszer erről is készítünk egy külön videót. Tehát, hogyha el akarunk jutni ehhez a templomhoz, akkor itt a kőharangos ház és a Tin templom közötti sikátorban kell elmennünk. Majd egyszer a Tin templomba is bemegyünk, mert annak is vannak bizarr történetei, legendái, de most megyünk a megígért levágott kézhez. Tehát eljöttünk a Tin templom mellett, bejöttünk ezen a kapun, és már is az Ungeltben vagyunk, és innen már látszódik is a templom, ahová megyünk. Most már elárulom, a templomnak a neve Szent Jakab templom, ami nem is templom, hanem bazilika 1974 óta. Mielőtt belépünk és megpillantjuk a híres levágott kezet, néhány szó magáról a Szent Jakab templomról. Már kívülről is feltűnnek a különleges részletek, a homlokzat, stukkószobrai és a díszes ajtók egyértelműen jelzik, hogy ez nem egy hétköznapi templom. Nem is, hiszen a templom alapjait a 13. században rakták le, eredetileg gótikus stílusban épült, de miután 1689-ben egy nagy tűzvész után teljesen leégett, már barokk stílusban újították fel, és mai formáját is nagyban ez a 17. századból való átalakítás határozza meg. A templom mellett az egykori minorita rendhez tartozó kolostor található, ugyancsak a 13. századból. Ide belépve nem is találkozunk, hogy ez egykor királyok egyik kedvenc helye volt, és azon sem, hogy 1310-ben ebben a kolostorban tartotta Luxemburgi János cseh király és Przemysl Erzsébet az esküvőjüket. Ha a kolostor kapuja nyitva van, érdemes benézni, mert a belépés ingyenes. Még egy kis várakozás, amíg véget ér a mise, és már bent is vagyunk, Prága óvárosának legnagyobb templomában. A magas gótikus boltív, a díszes belső tér és a barokk oltárok mind lenyűgöző látványt nyújtanak. A templom falai között pedig Csehország legnagyobb, 17. századból származó orgonája található. Vasárnaponként 10 és 12 óra között a mise előtt ingyenes hangversenyt tartanak. Így, ha tehetitek, próbáljátok ebben az időben felkeresni a templomot. Az orgona mély, erőteljes hangja
felejthetetlen élmény. Szerencsére a mise után játszottak rajta, aminek nagyon nagy sikere volt. És most jöjjön a levágott kéz. Történt egyszer, hogy egy tolvaj az esti mise után elbújt a templomba, hagyta magát bezárni, és azt tervezte, hogy éjszaka majd ellopja az oltáron levő ékszereket. A legenda szerint azonban a Szűz Mária szobor, amely ott állt az oltáron, megragadta a tolvaj kezét, és reggelig nem engedte el. Csak úgy tudták kiszabadítani, hogy levágták a kezét. A valóságban valószínűleg egyszerűen elkapták a tolvajt, és ahogy akkoriban szokás volt, büntetésként levágták a kezét, amit elrettentésképpen kiakasztottak a bejárat fölé. Szent Jakab a zarándokok védőszentje, ezért ez a templom zarándokhely. A zarándokok gyakran megszomjaznak úgy, ahogy mi is. Ígéretünkhöz híven megmutatjuk nektek a legjobb sörözőt a templom mellett. Menjünk? Menjünk! Az már jobb volt. Az Óvárostér környékén érdemes jól meggondolni, hová ül be az ember. Ez a hely viszont mindenképpen ajánlott. Sörtúráink során is gyakran betérünk ide, ha tehetjük. Azok számára, akik szeretik a klasszikus cseh ételeket, mint a csülők vagy a kacsa, és nem riadnak vissza nagy adagoktól, melyekhez tökéletesen csapolt sör dukál, ez a hely ideális választás. A hely alapsöre a Gambrinus, aminek 11 fokos változatát szüretlen formában tankból csapolják, így biztosak lehetünk benne, hogy a lehető legfrissebb formájában jön, egyenesen a sörgyárból. Mit is mondhatnék? Egészségetekre! Na zdraví! Reméljük tetszett ez a videónk is. Ha tetszett ez a videó, iratkozzatok fel erre a csatornára, lájkoljátok és osszátok meg ismerőseidekkel. És ne felejtsétek, hogyha magyar nyelvű idegenvezetésre van szükségetek, itt Prágában vagy Csehországban a lenti linken rendelhettek. Sziasztok! Ahoj!